Hölgyeim és uraim, nagyon köszönöm az érdeklődésüket. Egyre többen vannak, új arcok is vannak. Velük kapcsolatban talán nehezebb lesz a feladatom, mert hiszen bizonyos tekintetben előkészített terepen járunk, és akik csak most jöttek, azok erre az előkészítetlen terepre lépnek. Ha volt valaha a mi történetünkben, vagy az egyetemes 20. századi művészettörténetben vitatottabb kérdés, mint az absztrakció, akkor mondjanak egyet. Ez az a fogalom, ez az a szó, ez az a hozzá kapcsolódó társadalmi mozgás, véleményvilág, amellyel kapcsolatban talán a legtöbb megütközést éltük át mi magunk is, hiszen tudjuk azt, hogy bizonyos időszakokban, vagy emlékezünk inkább rá, vagy olvastunk róla, bizonyos időszakokban majdhogy nem szitokszónak számított ez, és bizony nagy politikai főszereplők foglaltak állást ezügyben, Fiatal Művészek Klubjában, Acél György, a második ember a Magyar Szocialista Munkáspártban, bizony Maurer Dórát az ő elvont gondolkodása miatt rendkívüli módon elmarasztalta. És nem nagyon lehetett akkoriban vitatkozni ezekkel a nézetekkel. Volt az absztrakció bourgeois bluff, és volt természetesen a költői énmegmutatásnak a terepe is. Hát mi most erről az egyébként sokat emlegetett fogalomról és megtestesüléseiről fogunk beszélni a mostani alkalommal, és hát ki kell nyitnunk az ajtónkat, eddig is próbáltuk szerényen és visszafogottan, de emlegettük Amerikát, és emlegettünk azért más kontinenseket is, de most ebben a pillanatban nekünk Amerikával nagyon sokat kell foglalkoznunk. Úgy érzem, az Amerikai Egyesült Államok világtörténelmi szerepéhez képest a 20. századi művészetben betöltött szerepe, illetőleg az a kicsike kis múltja, amire visszanézhet az Amerikai Egyesült Államok 200 esztendő, az azért elég érdekes ahhoz, hogy néhány szóval megemlegessük. És nagyon-nagyon nem absztrakcióról lesz szó most, úgy érzem. Noha felidézem az elmúlt alkalommal emlegetett nagy európai tendenciákat, talán nem baj, ha utalok arra, hogy az absztrakciónak egy nagy német központja a müncheni Blauer Reiter Vasily Kandinsky vezetésével, az improvizációknak, a melódikus berendezésű képszerkesztésnek egy olyan formáját találta meg, amely mindmáig az úgynevezett lírai típusú absztrakciónak, kötetlen, oldott, narratív históriákkal nehezen alátámasztható absztrakciónak volt a forrása. Aztán ugye ehhez a csoporthoz tartoztak olyanok, akik jól érezhetően a másik izmusokkal is kapcsolatban voltak, hát a Robert Delaunay, a francia, természetesen felfedezhető a sok meccés és tagolása képen, a geometriának, vagyis hát a kubizmus emlékeinek hódol. Az érzékelés legfőbb szupremáciájáról beszél a Kazimír Málevics, aki említettem a múlt alkalommal, az ikonvilágnak, a kezdetben vala az ige, tiszta absztrakciójának, tehát ez a mélyen platonikus keresztény igazság kifejezésének, a testetlen igazság elvont kifejezésének szentelte a legjobb korszakát, Kazimír Málevics, tehát a szuprematizmusban bizony elvont gondolkodású ember, beszéltünk róla, és hát ne felejtsük el azért, hogy nekünk is van egy Kassák Lajosunk, aki ott abban a kalapban középen áll mellette, az Újvári Erzsi és a Simon Jolán, a feleség és a Újvári Erzsi, akit földbe taposunk egyébként a Dr. Máriás kiállításán, mert a földön ott vannak a nagy mesterek fölkasírozva, és azokon sétálunk. Tehát az itt emlegetett mestereken mi a Dr. Máriás kiállításán azért sétálgatunk. Ez egy különös, érdekes, harmadrendű kifejezés vagy közlemény. És akkor hát a Barta Sándortól kezdve itt sok érdekes magyar aktivista van, akik hát az absztrakció nyelvét feltétlenül használták és beszélték. És amikor a Vil Tibornak a Farkasréti temetőben Kassák Lajosnak szentelt síremlékét látjuk ezen a napon, ebben a periódusban talán nem méltatlan felidézni ezt, akkor sem egyebet, mint egy elvont, különös, absztrakt szerkezetet észlelünk. És ebben, mint egy jeleztem,
hogy az 1910-es évek legvégétől a magyar kultúrában is nagyon erős hadállásai vannak az elvont okoskodásoknak, illetve a reprezentációnak, és hogy ez milyen kitartó és milyen erősen térkitöltő folyamat jelzi, hogy az 1943-as Martin Ferenc féle kép, nem véletlenül vetítem ezt egyébként, mert fogunk mi találkozni majd nagyjából ugyanebben az időben az amerikai Jackson Pollockkal, és egészen különös összecsengés lesz majd, akkor felidézem újból Martin Ferencnek ezt a képét, és hát a mozgalom, amelyből éppen akkor már kicsöppent tekintettel a politikai aprehenziókra, ugye Franciaországban német szövetségesektől nem volt olyan jó tartózkodni, tehát távoztak onnan. Sok jó művész szakadt ki Franciaországból a náci idők folyamán. Minden esetre, hát akkor már itthon van a Martin Ferenc, a mozgalom, amiből kilépett, Abstraction Creation volt. A neve az elvontság, kreáció, elvontság, alkotás kifejezést tartalmazza. Szóval ő is abszolút, és beszéltünk mi a Bauhaus mozgalmáról, a Paul Klee-ről, hát ezek csak egy ilyen jelképes felidézései annak, hogy mi is történt. De valójában én az amerikai abstrakcióról fogok beszélni, és mostan talán derűsnek tekintik, viccesnek tekintik, hogy én valamikor a 18. század közepére megyek vissza, és próbálok benyomásokat kelteni afelől, hogy Amerikában, az Amerikai Egyesült Államokban, hát akkor még nagyon picike ez a formáció, ez a történelmi politikai formáció, csak a keleti partot jelenti lényegében, ottan a keleti part államait. Mester nincsen, képzőművész nincs, és hát az a speciális helyzet, amikor a művészetre nincs szükség, nincs miért, nincs kinek, nincs hova. Amerikában néhány import képzőművész, néhány import műtárgy működik csak, valamiféle reprezentációs igények megjelennek, hát ennek jegyében még ugye a Pilgrim korszaka, a kivándorlás korszakának emlékeként megszületnek az ír, a skót és francia és egyéb nemzetiségek saját kultúrtörténetéből származó darabok, de már Amerikában születnek meg, és amerikai dokumentációk. Tehát ezek már mesternévhez kapcsolódó képek, már olyanok, amelyek pontosan beazonosíthatók múzeumi gyűjteményekben vannak, de hát az 1800-as évek elejéről ez a klasszicizmus romantika korszaka származik, ez a csoportportré, amely nagyon mulatságos, mert nyilvánvalóan rekonstruálja mindenki, hogy itt ilyen egymástól idegen folyamatok kapcsolódnak össze. Van egyszer egy kép, aminek nincsenek fejei, és vannak egyszer fejek, amelynek nincs képe, és a kettő dolog találkozik. Ez olyan, mint a varrógép és az esernyő véletlen találkozása a műtőasztalon, de nagyjából jelentéstani szempontból értelmezhető, amit itt látunk. Tehát Amerikának nincsen képzőművészete, és hát nekünk azért a lelkünk ilyenkor vidul, mert hát a csontvári, kicsit Biedermeier hangolású egei és földjei és ornamentális szemlélete, lám, egy floridai látkép felidéződik ebben, tehát a naív látás, a naív kedves látás emlékei, ezek megtöltik az Amerikai Egyesült Államok keleti partjának kereskedői és nem is tudom milyen mesterség van akkor még ottan sheriff lakásai, vagy sheriff szalonjai. De, és hát ez is nagyon bájos kis kép, valamikor a 19. század elejéről látják nagyon jól, hogy hát ugye a Szent Lőrinc folyó a maga fenségességében, és a kertben pedig az Antoine Watteau-tól valami emlék, persze nem feltétlen kell, hogy az Antoine Watteau nevéhez kapcsolódjon, de hát tudjuk, hogy a gyönyörök kertje, az elvágyódás, a kiutazás kütéri a szigetére, stb. Kert, bárányokkal, Eszterházi mulatságok, Eszterházi Fényes Miklós kertjében, kölni vízzel behintett báránykák,
csengőve a nyakukon, segélyre vertek a kis paraszt gyerekeknek, mesztelen paraszt gyerekek kigöndörített fürtökkel, libaszárnyakkal a hátukon szaladgáltak a rózsás labirintba, és riogatták az ottan tartózkodó szerelmes természetű fiatalokat. Tehát ez a különös árkádiai millió, amit hát ugye az Eszterházi Fényes Miklós remekül érzékeltet a maga könyv, idéződik fel a kis Amerika, az idill egy kicsit ebben a világban is megtapadt. És aztán vannak professzionális művek is, kezdődően klasszikus művek is. Ezekről annyit érdemes talán megjegyezni, hogy nincs művészképzés az Amerikai Egyesült Államokban, ugye ekkoriban még import művészek jönnek, vagy ha van amerikai, aki művészkedik, többnyire európai akadémiákon tölti az idejét, ott tanulja meg a szakavatott és hitelesnek tetsző mesterek modorát, és hozza haza, és hát ebből az adottságból, ebből a készségből éppen a legjellegzetesebb amerikai képzőművészeti formajegy következik, hogy tudnilik a művészi készségek és a politikai aktualitások, vagy inkább a realitás tisztelete összekapcsolódnak, nagyon közel kerülnek egymáshoz. Tehát az Amerikai Egyesült Államoknak éppen elég gondja volt önmaga helyfoglalásaival, a terjeszkedésével, a gazdasági erő és a termelékenység formáinak megteremtésével, az igazgatással, stb. Ezek mind képzőművészeti alkotások formájában megörökültek, tehát helytörténeti, történeti dokumentum értéke ezeknek a műveknek igen erős, és most igazán csak rohannék, hogy a 19. század legvégén van egy-két mester, ne tegezzük le őket, nagyon nagy mesterek és kiváló jó mesterek, akik Amerikában is és Európában is tevékenyek voltak, hát ez a John Singer Sargent, ez is egy ilyen mester volt, végighúzódik a 19. század harmadik harmadán a tevékenységet. Ez speciál egy velencei utca, amely képen talán érzékelhető, hogy a századfordulót megelőző realista, késői impressionista tendenciák még nyakon csíphetők, és hát az imént még foglalkoztunk mi a Baudelaire szeretőjével, a Szépművészeti Múzeum Manet képével, és látjuk azért, hogy a Sargent előhozza ezeket a témákat is. 1911-ben vagyunk már, él az emléke, eleven és friss és érett világ, amit itt a sejmekben és az interior minőségeiben megjelenít a Sargent, de hozzá hasonlóan vannak nagyon sokan, akik az európai impressionizmusban iskolázták magát, hát egy párat ilyent is mutatok, egészen jellegzetes, hogy viszonylag késői művek ezek, nagyjából a mi nagybányai világunkkal egy időben születnek ezek a képek meg, holott az eredeti forrásaik még valamikor az 1870-es években születtek meg Franciaországban. Tehát ilyen reflex modernizációs tünetek vannak, nagyszerű képek születnek meg mesterekről. A francia művészet tulajdonképpen majdnem minden árnyalata felfedezhető, nem volt illő, hogy én a franciát mondtam most, mert hiszen az európai művészetet kellett volna mondanom. Az európai művészet minden korábbi 20-30 évvel korábban megszületett áramlata érzékelhető volt Amerikában. Ugye itt egy kis nagyítás a felületre vonatkozóan. Aztán itt van ez a rettentően erős nagymester, magával ragadó és igazán izgalmas amerikai világa van, a Winslow Homernek, igazi lokális minőségeket megörökítő festő, a 19. század realista modorának figyelembevételével jönnek létre a művek, és önök közben pedig felteszik nekem a kérdést kimondatlanul, hogy és akkor mi lesz az absztrakcióval? Hát az absztrakcióról sokáig nem fogunk tudni beszélni, egészen odáig, amíg föl nem vetődik vezető amerikai entelektüelekben az amerikai identitás, festői, művészeti, kulturális identitás kérdése, ez irodalomban korábban bekövetkezik már, a képzőművészetben kicsit később. És
akkor az absztrakció, mint alternatíva bizony a monumentalitással, a mozgalmassággal, az agresszivitással, úgy tetszik, karöltve napirendre kerül. De addig nagyon lassú a folyása az amerikai képzőművészetnek. És hát a Winslow Homer megint egy ilyen lokális, de drámai értékű képpel találkozunk. Egy néger hajós elveszítette már az árbocát viharba, és hát a vízen, a véres vízen hozzátetszük, olyan, mint itt a sarokban van egy kis folt, az én láttam ezt eredetiben, és olyan ez, mint a Csontvárinak a Castella Maradi stábiájában, a part felé, ott a zene pavilonhoz közeli területen kicsit fölhasad a kék hullám, és ott egy nagyon erős vörös akcentus van a vízben, a hajók tatja alatt egy kicsivel. Nagyon érdekes, drámai ereje van ennek a képnek, persze a vörös folt nélkül is, de mindenki érzi, hogy itt egy ilyen lassan bekövetkező, végzetes folyamatnak a tanúi vagyunk. És hát a Homer Winslow foglalkozik ugye ő megint a keleti part északi részén, a Maine államban tevékenykedett, tengerpart, halászok, vadászok, halászasszony, örökíti meg ezeket, és nagyon, nagyon sokan vannak, akik a francia impressionizmust, a szecessziót, a dekorativitást tekintik mintának. Hát így a Maurice Pendergrast, most volt nemrégen egy kiállítása Velencében a Peggy Guggenheim múzeumában. Ő is az amerikai impressionizmus Európában iskolázott nagy mestere volt. Hát nyilvánvalóan egy Tuileriák kertjének amerikai átiratáról van szó, a Central Park New Yorkban, egy mozgalmas, színes jelenet. Nem hozott nagy változást az amerikai képzőművészetbe az Ashken School-nak a mozgalmasa, 1898, tehát a magyar milléniummal azonos időben, de lényegében nyugodtan mondhatjuk, hogy amerikai táj, amerikai ecsettel. Nálunk ugye a Juhász Gyula azt mondta, hogy magyar táj, magyar ecsettel. Tehát bizonyos lokális érdeklődés és érdekek mentén hogyan tudunk megörökíteni amerikai helyzeteket. És hát most egy-két ilyen helyzetet, vastag történet ez, nagyon sok szép és ellentmondásos eleme van, de kiválogattam. Az ivó természetesen a társadalmi érintkezés egyik legfontosabb pontja, szükséges, hogy megörökítsék. A kollektív nagy amerikai őrületek, a sport események, ugye hát a birkózás, a box, a pankráció, amelyet hát még nem finomítottak oly mértékben, mint ahogy ma élvezhetjük, de megjelenik ez a küzdősportok világa. Megjelenik a kirándulás és a szabadidő kultúrája. Ez is a francia impressionizmus jegyében van 1890-es években. Aztán csak ezt a képet azért mutatom, mert nagy téma a nagyváros megjelenése. Viszonylag korai, 1902, és már érzékeljük, hogy itt egy amerikai nagyvárosban vagyunk, égigérő falak, magas házak, de tél van, a tél minőségei viszont az impressionizmus ízletes nyelvén van elmondva. És ezt csak azért vetítem, hogy a következő képet, az Alfred Stieglitznek a Németországból Amerikába, New Yorkba letelepedő fotográfusnak a képével összekapcsoljam, aki a fotográfia realista vonalának egyik legerősebb amerikai első embere volt, és nekünk azért is fontos, mert a felesége, a Gregoria O'Keeffe, majd a Taosi művésztelepet fogja, ez Új-Mexikóban egy város, Taosi művésztelepet fogja megalapítani, és tulajdonképpen egy ilyen félabstrakt világot fog létrehozni, találkozunk majd vele a 30-as években. Itt azonban még az induló Stieglitz, aki amerikai egzisztenciát próbál teremteni magának, egy romantikus, szép, realista fotóvilágot szült. Hát a fiatal Alfred Stieglitz, aki az amerikai fotográfiának egy rettentően nagy alakja, és hát a legnagyobb ázsiója az amerikai fotográfiában
a Stiglitznek. Elképesztően műves, gyönyörű képeket készített. És hát egy-két kép az európai utazások, természetesen Velence romantikus feldolgozása, és természetesen ott van a régi és az új New York, a déli New York, a holland városrész, és mögötte emelkednek már az acél beton üveg kolosszusok, a magas házak. És hát ez a hagyomány, ez a Stiglitz-féle fotográfiai hagyomány például olyan késői mesterekben, mint a Dorothea Lange, 1936 látják, testesül meg. Ez majdnem csak ilyen anekdotikus részletként vágtam idebe, mert megtaláltam a képhez vezető további kiegészítő dokumentumokat is. Egy bevándorló nő, a bevándorló szigeten készítette ezeket a fényképeket, aztán letelepedtek, van még a képsorozatnak néhány darabja, de aztán megtalálták az öregkori képét is a lányaival együtt, hát ez egy 1979-es kép, egy kicsikét ilyen családi ságává válik ebben a pillanatban, ami beszélgetésünk, egy nagyon érdekes, megható személyes mozzanat ez, és semmi más. És hát ugye a szürrealizmusnak és minden európai izmusnak megjelennek a leképződései. Látszik a neveken is olykor, ugye itt egy jellemzően lengyel névvel találkozunk, hogy ezek importjavak. Az Amerikai Egyesült Államok viszont befogadja azokat a kulturális javakat, amelyeket a migránsok, betelepülők, majd az első nagy erős amerikai állampolgárok létrehoztak. Így hát a szürrealizmus, a konstruktivizmus szép darabjai megjelennek, tehát a Bauhausban volt egyébként a Lionel Feininger, aki hasonló módon ilyen erős, szerkezetes, sugaras, késői kubista vagy mesélő kubista képeket festett, egy ilyen szintetikus jellegű, de hát a Paul Demus már amerikai volt, és itt megjelenik számunkra az O'Keeffe, aki a Stiglitz felesége volt, csak itt Taosban, ebben az új-mexikói városban megcsinálta az amerikaiaknak azt a művésztelepét, ahol a telepen döntően New Yorkiak voltak, és azért mentek ki oda az új-mexikói sivatagokba és a Rio Grande, az ottani Rio Grande mellé, hogy az amerikai vidéki tájat, és ne a fővárosi tájat, az igazi Amerikát, hogy azt mondjuk, örökítsék meg, mert New Yorkról már akkor is úgy gondolkodtak, hogy az egy 20. századi, 21. századi futurisztikus formája az emberi együttélésnek. És az igazi Amerikát, az amerikai identitást valahol a vidékben gondolták megtalálni, és hát a vidék képeit gyűjtötték össze. Most így ökörkoponyákat nem mutogatok, mert nem is ez a feladatunk, csak az absztrakció idejéhez közeledve látjuk azt, hogy milyen lassú és gyötrelmes folyamat volt az, és nem is tudjuk egészen pontosan megállapítani, hogy ki volt az, aki az első akcentust abban a kérdésben megfogalmazta, hogy az elvont irányban lenne érdemes keresgélni az amerikai képzőművészeti identitás megjelenítését. Hát ugye a szürrealizmusról, zárójelben időnként feltüntetem azt, hogy milyen nemzetiségűek is voltak a mesterek. Teljesen pontosan a kialakult szürrealista pragmatikát, a cselekvési szabályokat valósítják meg, a képzettársításuk, tehát az ösztönös, drasztikus, mellérendeléses, képzettársításos rendszert, hogy egymás mellé tenni mindenféle dolgokat, kifacsarni a dolgokat, átalakításra készíteni a dolgokat, hát ezeket valósítják meg, éppen úgy, mint 1921-től kezdve mondjuk Franciaország vagy Európában. És hát néhány ilyen szürrealista variációt. Vastag történet ez is természetesen, csak ki ne maradjon a beszélgetésünkből az a tény, hogy az Amerikai Egyesült Államok is átesett viszonylag gyorsan azokon az Európában lassan érlelődő, hosszan tartó, talán mindmáig bizonyos érvényességgel rendelkező folyamatokon. És hát ezekre példák, ezek a,
ezek a képek. Tehát a szürrealista sematikának, ha úgy tetszik, minden változata megtalálható Amerikában is. És hát nem ilyen színűnek gondoltam én ezt a képet, nem tudom, mi történt vele. Ez egy egész rendes kép volt, tehát ez egy színes, meleg színek is vannak rajta, de hát semmi nem pontos, de ezek a diavetítések, ezek nagyon drasztikusan át tudják alakítani, át tudják hangolni a dolgokat. Tehát ne ilyennek képzeljék el, alapvonalaim, mondjuk grafikai értelemben pontos az ügy, festőileg semmiképpen, de ami az amerikai többször emlegetett identitás kérdését illeti, azt hiszem 1930-ban ez a Grant Wood, aki egyébként egy jó iskolával rendelkező mester volt, mert hogy ekkortájt már New Yorkban is van egy-két magániskola, van egy állami iskola, és Philadelphiában van egy állami művészeti iskola. Ebben a pillanatban ennyivel számolhatunk még, ezeket látogatja. A szép művészet természetesen létezik, és nagy gyűrközések vannak az Amerikai Egyesült Államok, főleg a nagyobb városokban, hogy jöjjenek létre európai mintára szép művészeti múzeumok, és alig kell várni valamennyi időt, még 6 évet kell várni, és New Yorkban létre fog jönni a modern művészetek, illetőleg a kortárs művészetek nagy múzeuma is. Ez is hozzátartozik a képhez. De vissza a Grant Woodhoz, amerikai gótika a képnek a címe is, és nincs kétségünk afelől, hogy itt egy erkölcsi természetű kiállásról van szó. Az igazi amerikai erények mutatkoznak meg talán ebben a két, valamilyen mértékben talán intoleráns, a vasvilla jelenlétével erőt sugárzó, és a munkát feltétlenül, a kétkezi munkát, vagy a munkában való megváltódás folyamatát idézi fel a kép. Szigorú, nagy kultúrával rendelkező személyekről van szó, finom, vasalt holmik, minden tiszta, kis násfák, égkövek, a kis gemma itt a hölgynek a nyakában, a polgári millióhöz tartozó apróságok, a jellegzetes fából készült amerikai épületek mindmáig jól ismert és használt homlokzatai, látható kép, de egy intoleráns világ, szigorú világ, nehezen megközelíthető, nem nagyon befogadó világ ez, láthatóan nagyon érdekes kép, az amerikai lokásszín, a helyi értékek megjelenítésének egy nagy medencéjét képezi a Grant Wood típusú alkotók sora. Ők is nagyvárosban élnek, de maguknak, mint ahogy az előbb is jeleztem már, az úgynevezett regionális értékek megőrzését tűzik ki célul, feladatul. És hát mondjuk a Grant Wood is híve annak, hogy a maga jelentéstani értelemben teljesen világos modorával, hiszen nincs itt titokzatosság ezen a kép, talán kicsit naív is ez a világ, de örökíti meg a vidéki Amerika különböző látványait. És hát ugye természetesen szalad át ezen a különös, így ilyen rezervált és idillinek tetsző képen az a tény például, hogy a nyugati parton viszont, és itt most már későn vagyunk, 30-ban vagyunk, amikor már nagyjából számolhatunk a mai értelemben vett Amerikai Egyesült Államokkal. Tehát az expanzió a 18. századtól a 20. század elejéig befejeződik. Apróság, apró változások még lesznek, de lényegében az észak-amerikai kontinens megformálódott. És a nyugati parton a 20.-21. század egyik legizgalmasabb ipari kulturális vállalkozása, a filmipar honosodott meg. Nem sokat kellett eddig emlegetnünk ezt a dolgot. És hát a filmiparban ugye a különféle életkorok számára bizniszé váló kultúra, mint vállalkozás mutatkozik, és a gyerekrajz, a mesefilm, az amerikai mozikban természetesen nagyon kelendő portékák voltak.
És a mesefilmek világa, a Walt Disney előzményei, óriási története van az amerikai mesefilmnek. Természetesen szaladnak így keresztbe a művészeti vállalkozásokkal. Nem lehet figyelmen kívül hagyni, hogy a nagyvárosok, meg olykor a falvak leglátványosabb építményei a filmszínházak. Vagy hogy a reklámok világában nagyon vonzó az, amit a filmreklámok jelentenek. Még az én életem, hát én alig múltam el 70 éves, de az én életemben is rendkívül meghatározó az az emlék, ahogy Pesten, a Rákóczi út közelében laktunk, ahogy a Honvéd mozi, a Rákóczi moziba mentünk, és akkor ott a Fantomasztól a Maximkáig ilyen óriási, hosszú ábrázolt színes képek voltak, hatalmas képek voltak, megdöbbentően gyönyörűek voltak ezek. Ott volt hajó és géppuska és néger és Fantomasz és minden volt. És hallatlanul élvezetes világ volt, ez természetesen a rajzfilmek világa is nagyon érdekes. Tehát ez a történet, ez a Paul Revere lovaglása, ez nem szól egyébről, mint egy naív, igazi amerikai meséről. Mert hogy a Revere az egy szerelmes természetű fiú volt, és szerelmes volt a Rózsikába, és akkor a Rózsika egy napon azt mondta neki, hogy Revere, Paul, te nem vagy az igazi, és akkor én másfelé mennék, és akkor Paul rettenetesen rosszul kezdte érezni magát, nem aludt éjjel, fölébredt, kiment az istállóba, megnyergelt a lovát, és fölült rá, és zaklatottságában körbe-körbe lovagolt a faluban, mindenki fölébred, látják, ahogy a hófehérke oda megy az ablakhoz, kinyitja, vagy meggyújtja a gyertyát, de csupa hófehérke lakik a házban, ezek fölébred, és látják a Paul Revert, amint háborodott féltékenységében nyargal a falu körül. Tehát én most szándékosan kicsit karikírozom ezt a képet, mert valóban ezzel a rajzfilmekre emlékeztető kicsi világával a gics közeliségnek, az édességnek, a könnyű fogyaszthatóság reményében megjelenített technikának jó példája. Aztán hát egy nagyon fontos ember lesz majd a Thomas Hart Benton. Thomas Hart Benton megint csak egy ilyen félnaív amerikai festő, de rettentően ambiciózus, tulajdonképpen nagyon jó iskola, ez az önarcképe, nagyon jó iskolázott és sok mindent kipróbált, ami az európai képzőművészetben meghonosodott. Hát itt lehet látni egy ilyen kicsit késő szezánnos, kubista, valami kezdemény, akkor itt egy ilyen fóvistát, aztán itt megint egy ilyen mesélő, kicsit expresszív, futurista, kubista kombinációi dolgot kompozik 1917-ből. És aztán valahol a 19-20-as évek között ő is szembe találkozik az amerikai szocialista vagy a kapitalista realizmus normáival, egy ilyen kollektív képzőművészet, olykor jól megsegélyezve, ezt a 29-es, 30-as világválság még segíti is, mert a Nelson Rockefeller óriási ilyen művész szociális segélyprogramot indított el, egy ilyen federális projektet, amiben minden beruházás bizonyos ezrelékét művészek kapták meg, és ezért aztán a középületekben, amelyek a 20-as évek végétől épültek a 30-as évekig, állandóan és folyamatosan látjuk ezeket a kollektív együttélésről szóló szociális projekteket, aminek hát itt példái vannak, ebben az amerikai történet nagyon sok jelenete megcsíphető, ugye ez az út nyugatra, história. Aztán az Amerika házban, New Yorkban kap egy megrendelést, ahol 7 nagy panelen az amerikai ipar, kereskedelem, gazdaság, kultúra, szórakozás, szabadidő tematikáit. Ilyen nagyon érdekes, különös, kicsit applikatív megoldással jeleníti meg. Hát itten az ipar. Itt van szegény, gazdag, termelő, nem termelő, stb. Mezőgazdaság.
ilyen allegórikus kompozíciók, ezek születtek meg, de közben felfedezzük, hogy az európai képzőművészet is produkál hasonlókat, tehát a 20-as, 30-as évek között létezik Európában is, Magyarországon is egy ilyen finom, realista, kubista előadásmód, és hát ebben a Szőnyi István, Patkó, stb. Sokan benne vannak. Mindenesetre, tehát mi is Amerikáról beszéljünk, és a Thomas Hart Benton azért emlékezetes szinte kizárólag, mert egy fiatalembernek, egy jelentős emlékeket maga után hagyó fiatalembernek, a Jackson Pollocknak, akivel sokat fogunk foglalkozni most még ma este is, az első igazán erős tanára. Ez a tanár, és most itt képeket látunk, a Thomas Hart Benton, ez alkalmaz a képeken néhány olyan fogást, amely, ha önmagában létezik csak, tehát ezek a turbulens ívek, amik itt a képen belül vannak, azok a karélyok, a viszonylag ironikus, realista módon megfogalmazott, és majdnem gics közeli tematikában, ezek azért figyelemre méltóak formai szempontból. Hát ugye ez a féltékeny szerető balladája megint egy didaktikus darab, hiszen már rémi, miközben én mondtam valamit talán, azon közben önök megkonstruálták a meséjét ennek. Hát itten a hegedűs, a kocsmaasztalon, tangóharmonika kíséretével elénekli a féltékeny szerető balladáját. A ballada pedig hát ott megelevenedik a háttérben, megint a lány mond valamit, a fiú ingerült lesz, gyilkosságba fajul a dolog, hát mindesetre a kés ott előkerült, a lánya, nem tudom, hasához kap, vagy valami. Tehát baj van, a ballada természetesen beveszi ezeket a fordulatokat, beszél róla. Tehát egy ilyen kicsit groteszk, mulatságos ballada, azonban az egész kép nagyon mozgalmas és figyelemre méltó. Aztán hát ugye ezek a jellegzetes amerikai didaktikus megoldások, hogy nincs semmi rejtettségben, működteti ezt a képet is. Az Ole jelzi, hogy itt skandináv esetről van szó, szóval hát ez nekünk most már nem meglepetés, tudjuk, hogy Amerikát kik teszik. De hát megy a gyanútlan és fecsegő társasága lovas kocsival a vasúti pálya felé, és bizony belehajtanak a mozdonyba, és akkor ott megint egy nagy baj van. Tehát egy drámai kép, azonban ez a mozgalmasság, ez az instabil előadásmód, ez egy kicsit talán még eszünkbe juttathatja azt a kifejezetten csak képi és vizuális instabilitást, amit a Kandinsky improvizációk jelentenek. Tehát tulajdonképpen, ha itt homályosabbak lennének a formák, akkor ez egy nagyon jól fogyasztható lírai vagy melódikus futam is lehetne. Hát szóval ez a mester, és hát mulatságos azért, hogy 1964-ben, tehát itt rohanunk át a koreai háborúban, megyünk a vietnámi háborúba, de a Thomas Hart Benton az amerikai valóság jegyében, idős már nagyon, akkor ugye a nyomkövetőkben a Yosemite Nemzeti Park turista szolgáltatásait jeleníti meg. Hát ugye pár dollárért lehet lovat bérelni egy órára, két órára, egy napra, és akkor a hágókra fölmegyünk. Hát itt is a nyomkövetők azért, a modern turisták, itt már azért a Golden Gate is létezik, és léteznek, sok atombomba is létezik, sok minden létezik Amerikában már. Tehát egy ilyen nagyon külön, ellentmondásos lett a képe hirtelen a Thomas Hart Bentonnak és az ő funkciójának. Aztán itt van ez megint az amerikai szénát, az élet képeit megörökítő, ugyancsak a 30-as években működő Paul Cadmus, aki hát mondjuk a kimenős matrózok életéről, vagy a szabadidő, bulizás históriáiról beszél, és hát van egy nagyon nagy képe, valójában én semmi másért, mint ezért említem az ő nevét, mert ez is egy ilyen félreérthető, de pszichós história, és én most megint az amerikai filmiparból kölcsönzök egy képzetet,
hogy tudnék, a pszichológiai motiváltság és igényesség megint csak a filmből érkezik, a különböző vizuális művészetek felé. Ugye hát a Herini mészárlás, a kép címe, újsághírből tudjuk, a források ott vannak emögött, a kép mögött is, hogy egy bizonyos vidéki nagyüzemben, gépgyárban bizonyos férfi csoportosulásokra figyelnek fel, és hát az első benyomása a társaságnak nem az, hogy itt talán egy szakszervezeti sejt formálódik, hanem az, hogy ezek homoszexuálisok, és ez egy ilyen homoszexuális szubkultúra, és hát az intoleráns amerikai gyári világ vezetés ezt bizony nem tolerálja, és megszervezik a következő találkozón a legyilkolását annak a társaságnak, amelyikről itt szó van, és hát a jelenet, a végjáték indulatos, elég realista módon megfogalmazott figurákról van szó. Szóval utólag aztán kiderül, hogy itt tényleg egy ilyen szociáldemokrata politikai mozgalom formálódna, de hát akár így volt, akár úgy volt, a vége meg nem érdemelt, és túlzó drámai megoldás. Mindenesetre hát ugye a realista megoldások nagyon-nagyon érzékletesek, és a pszichológia szerepét és a lelki motivációk hálózatának és a rejtett, ilyen szempontból rejtett üzenetek kódolásának és felszabadításának műveleteiről van szó, akkor az Andrew Wyatt mindenképpen egy fontos ember, 941, még a második világháború nem tört ki, érintetlen még ezektől az európai igazán erős pszichológiai igénybevételt követelő eseményektől Amerika, de mégis ez a kép egy rappant titokzatos dolog. Teljesen olvasható, minden elemében a kép realisztikus, ugyanakkor a dolog oka, hogy a figura mit csinál és miért csinálja, mitől fér, mire vár, mire figyel, mi van a házban, mi van a mezőn, azon túl, hogy egy jellegzetes amerikai tájképi helyzetet örökít meg a kép. Ettől függetlenül egy nagyon érdekes, titokzatos munka, erősen pszichológizáló munka, én nagyon-nagyon szeretem, vonzódom hozzá. És még mindig nem az abstrakcióról van szó, de már majdnem. Mert meg kell megint egy kiváló, fantasztikus tehetségű amerikai realistát emlegetnünk, az Edward Hoppert, aki ugyancsak a 25-30-as évek környékén dolgozik, és hát ebből a hatalmas és gyönyörű, hosszantartó életműből én néhány a mi problémánk szempontjából jellegzetes munkát választanék csak ki. Az indulás megint egy nagyon-nagyon jellegzetes amerikai szituáció. Hiába viktoriánus ház, és hiába olyan szépen és lazán megfogalmazott az architektúra, hihetetlenül pontos és szabályos harmonikus, de ez a magas vasút sín egy szempillantás alatt elárulja, hogy ez nem egy polgári térség 400 éve belakott lakóháza, hanem ez egy új amerikai épület, egy stílus nosztalgia, ha úgy tetszik, Amerikában. Rengeteg ilyent lehet látni a városok polgári részeiben, papundekliből, fából, stukkokból, de összehozzák, olykor persze terméskőből is, és nemeskőből is, de összehozzák ezt a nemes, historizáló európai 19. század, mind a mai napig. A bankok, iskolák, Amerika középületek, általában börtönök, kórházak nagyon sokszor emlékeztetnek erre a viktoriánus dologra. De sokkal izgalmasabb, tehát az amerikai kép, az amerikai valóság, mindennapok képe, ez a kis korai reggeli, hihetetlenül impressionisztikus, zamatos kép, nagyon jó a hőfokérzetünk, pontosan tudjuk a levegő frissességét, hogy milyen a néptelen hajnali utcát, a tűzoltókészülékek csatlakozásait, és így tovább. Nagyon-nagyon finom, színes kép, és az amerikai életforma tereihez tartozik. Az is, ez már 38, itt most már van autó is, ott van a zöld Buick, a motel előtt, és kinézünk az ellenfényes
domboldalra, architektúra, szép, nagy, színes, tömör színflekkek, gyönyörű plasztikus képek ezek, nagyon erősek, és megvan ebben az operaház is, és megvan ebben a vidéki piknik is, amiben megint az atmoszféra teremtési képesség, azt hiszem, gyönyörű a kép, és valamennyien élvezük még ebben a diavetítéses formában is azt, hogy milyen kolorit minőségek találkoztak itt össze egymással, és hogy ezek mennyire, bár impressionisztikus a dolog, de mennyire pontosan idéznek egy dévai társaságot, egy esti mulatságot jelmezekkel távolban, kék domboldalakkal, vagy tengerrel, inkább domboldal. De nem ezért vetítem ezt az egészet, hanem azért, hogy az utolsó képek, amiket most itt felidézek, képeket megmutassam. 1940 körül született ez a tengerparti szobakép, és hát ahogy a Riprónai esetében egy-két alkalommal korábban a 1910-es évek kukoricás korszakához tartozó szobabelsőket én vetítettem, és az ő szerkezetüket a zongorának, az ajtóknak, a függönyöknek és mindennek az egymáshoz tartozó geometrikus állványzatát, és mellette olyan jól megfért a Piet Mondrian egy-két képe. Úgy vetítem ezt a képet is, mint ami az abstrakciónak, ha úgy tetszik, a geometrikus abstrakciónak egy előképe is lehet. Ebből a képből, ha elvonjuk vagy homogenizáljuk a különböző módon élővé tett felületeket, akkor egy nagyon erős, mozgalmas, geometrikus kompozíciót kapunk. És ez a geometrikus alapvetés, ez az erős, szigorú térszerkezet majdnem minden típusú, ilyen a 40-es években született képét átlevegőzteti. Valójában itt is megvan, kimondva, kimondatlanul, de megvan egy geometrikus abstrakciónak a váza. Itt most már nem sokat kell csinálni ahhoz, hogy ezek egy teljes elvontságú és más gondolati közegben elhelyezendő képtípust alapozzanak meg. Úgy gondolom, hogy ezek szépek. Noha, ugye együgyű a téma, hiszen irodaépületekről van szó, a Brooklyn, Manhattan, Bronx környékén, tehát New Yorki ember az Edward Hopper, tehát ilyen képek. Ez is hát ugye a 42-es képe, 1942-es képe, ez az Éjszaka cápai. Megint az amerikai film világából, vagy a film világából talán ismert jeleneteket idéz fel. Nem tudjuk pontosan, hogy a képzeteink ebből a képből, vagy az amerikai, vagy európai, francia filmvilágban megjelenő éjszakai bárképekből származnak-e. Itt minden esetre megint a csend, az éjszaka, az utcalány, a rendőr, a kocsmáros benne egy üvegkalitkában, egy akváriumban. Nagyon erős amerikai kép, nagyon igazi és pontos amerikai kép. És hogy ez mennyire hatásos és mennyire máig működőképes ez az inspiráció, az amerikai realista tendenciák egyik aktuális alakja az Erich Fischl. Csak egy képet idézek fel, megint egy kicsit a pszichológia, egy kicsit a dévajság, de nagyon pontos, realisztikus igénnyel megörökített munka ez. A rossz fiú. A serdülőkor és a találkozás az érzékiséggel, tehát az atmoszféra, a banánnal, a lehúzott redőnyökkel, az egész tér, ami a illuzionisztikusan érzékeltetve van, nagyon-nagyon szépen visszamegy az Edward Hopper féle örökséghez. És hát a Fischlnek ez 2000-es képe például, egy nagy sorozat, képzeljék el, hogy ezek a képek 3,5 méter magasak. Tehát irdatlan méretűek, és ilyen széles ecsettel megfestett, vadonatúj, villámgyors mozdulatokkal felrakott kép, hihetetlenül friss. Az öreg filozófus életéről szól, magányos filozófus, karosszékekkel, kéziratokkal, olykor egy-egy megfizetett nővel van kitöltve az élete. Erről szól a dokumentáció. Nagyon-nagyon érdekesen megy vissza az Erich Hopperre. Na de hát mindezt csak azért mutattam, és főleg a Thomas Hart Benton
kellene, hogy most itt erő kerüljön, tehát az Ole legendája, meg a megölt szerető históriája, ezek a képek kellene, hogy előjöjjenek, mert hiszen ennek a fiúnak, akinek az élettörténete önmagában is elég romantikus, de szerencsére amerikai életrajzi film kiváló szereplőkkel megörökítette a Jackson Pollock életét, az első nagy ilyen modern értelemben vett amerikai elvont képzőművész, hozzá kell tegyem, egy nagy csoporttal, a New Yorki iskolának is szokták ezt nevezni, nem fogok tudni én mindenkiről beszélni, itt a bevezetőben éppen említettem, hogy ma délután teljesen véletlenül került a kezembe az Ad Reinhardnak az alakja, a fekete szerzetes, akinek egy igen erős és nagyhatású amerikai teológus volt a legjobb barátja, a Thomas Merton, meg se említem én az Ad Reinhardot, aki a fekete lukaktól kezdve a nagy és erős mindent kiközösítő keresztény szimbólumokig, a mindenre alkalmas, teljesen potens keresztig megcsinálja, az absztrakt művészet, teljesen minimalista ábrázolás. Nem fogok egy szót se szólni, nem is jutott eszembe, hogy nekem az Ad Reinhardról kellene beszélni, de ma délután így előkerült, furcsa véletlen volt ez. De mégiscsak azért mondok valamit, a főszereplő, egyik főszereplő, a Jackson Pollock, aki 1930 romantikus és nehéz gyerekkor, ahogy mondani szokták, nincs iskola, apa utazó, anya nem tud törődni az öt gyerekkel, fiúkról van szó, fiúk próbálnak szerencsét, ide mennek, oda mennek, vidéki, Kentucky, meg ilyen környékeken, próbálnak iskolába járni, a kis Jackson se gondolja azt, hogy ő művész lesz, nem is tudja, mi a művészet, minek kellene ebben foglalkozni, de véletlenül találkozik azért képekkel, és nagyon tetszik neki néhány kép, és akkor szülei segítségével, meg mások segítségével, de el tud menni művészeti iskolába, és New Yorkban, hát most én komprimálom a történetet, de eljut New Yorkba, és 1956-ban hal meg egyébként, és a Thomas Hart Benton tanítványa lesz, dolgozhat a műtermében. Az első emlékezetes képe, ez az önarckép. Valójában az absztrakcióról lesz szó, de itt is nagyon ilyen kitartott élvezet, amiben részt veszünk. Nem tudok azonnal rácsapni a jelenségre. A kép maga kezdetleges. Ez egészen furcsa, hiszen bár a kép alapozásának minden lényeges nyoma a felületen látható, tehát textil szövött anyag, a gesso alapozás, tehát gipszes, kazeines alapozás, vörös alapozófestés, szóval egy önarckép, egy fiatal fiú önarckép, elkínzott, majdnem monokróm munka, tehát nem nevezhető koloristának a vállalkozás. Minden esetre elindul egy pálya 1930-ban. És aztán nem részletezhetjük a folyamatot magát, de az biztos, hogy egy ilyen mélyebb zengésű és drámaibb európai művészeti előtörténetre csap rá. Ő természetesen az ő históriájában rendkívüli módon felértékelődik, például az a világ, ami az 1884-es Vincent van Gogh tevékenységét jellemezte. Ugye ekkoriban rengeteget rajzol, említettem én az előző fél évben a Jean-François Millet-nek a munkaábrázolásait, az Angelus, stb. De ekkor születnek a krumplievők, a takácsképek, ugye ez még mind Borinázs, Flandria, drámai, szörnyű, súlyos képek ezek, ilyen vastag ecsetes, görcsösen megcsinált, borzalmasan furcsa képek. Az ehhez hasonló előképek nagyon izgatják a Pollockot, és ezeken a munkákon látszik is, rengeteg ilyen tengeri tájat csinál, nagyon emlékezetesek ezek, igazi komoly Van Gogh inspirációt érzünk benne. És amikor ezeket a karéjokat itten most meglátjuk, ezeket a különös, instabil természeti jelenségeket, amiben vagyunk. Persze ez az amerikai honfoglalásnak egy bizonyos, nagyon sokféleképpen
feldolgozott jelenete, illusztrációja, nyomás nyugatra, és földet szerezni, és legyen miénk ez a hatalmas kontinens. Mennek a társzekerek, rengeteg film szól erről, stb. Stb. De az egész táj egy nagyon különös dinamikát kap 936-ban. Valami működteti ezt az egész jelenetet, amely működésnek az energiaforrásai nem a valóságos élet és a nehézkedés és a statika törvényei, vagy a hagyományos művészeti ábrázolásokban rejtőző törvény, hanem valami egészen más. És ezt a másságot, hát én most megint ugrok egy nagyot, a Jackson Pollock valójában, és ez is nagyon fontos, mert oda tartozik az amerikai önazonosság képének megrajzolásához, ezt az első bátrak között az amerikai indián kultúrákban fedezi fel. Nem nagyon volt szokás, nem nagyon volt divat, sőt, talán elvetemült dolog volt ekkortájt mondjuk az afroamerikai forrásokról beszélni. A nagyvárosok kocsmavilágában, a jazz formájában valamennyire már meghonosodott ez a nem autokton euró-amerikai, tehát fehér civilizációs üzenet a zene, de a képzővészetben nem. A Pollock talán az elsők egyike volt, aki az amerikai indián kultúra vizuális megjelenítését megpróbálta viszonylag szisztematikusan vizsgálgatni, utazásokat, kutatásokat végzett az amerikai indián szertartások tárgyában, viseletek és liturgia eszközei, tárgyai, helyei, kifejezési formái tárgyában. Rájön arra, hogy ez egy figyelemre méltó alkotói álláspont, perspektíva, lehetőség, ha fölvetjük, hogy például Isten szemével látunk. És az Isten szeme az polivalens, minden irányban érvényes. Hogyan lehet ezt a totális látást, de leginkább a fölülről lenézést modellezni egy vizuális jelben. Tehát, hogy mi van fölülről? Ugye a tondó, ez a kör kompozícióba sűrített kép egy picikét jelzi a horizontok zavarát, mert ha a Földre például, bolygókra, nagy globuszokra rátekintünk egy szatellitről, akkor ott a gömb felületének egy bizonyos részét látjuk csak, de egy tondó formában van besűrítve a dolog. És talál egy indián törzset, nagyon sokszor aztán előkerül az amerikai művészettörténetben ez az indián utalás, hogy az indián kultúrában bizony olyan térképzetek és olyan térfogalmak vannak, amelyek az európai látásban, vagy a kereszténység által megalapozott lineáris perspektívában nem fér el. És hát ez a kép jelzi azt, hogy a felülnézeti perspektívában, amiben hát egy-két amerikai indián szimbólum és heraldikai szempontból, tehát címertani szempontból értékelhető jel megfogalmazódott, van valami kis keresnivalója. Nagyon érdekes ez, én még a Martin Ferenctől hallottam, személyesen egy múzeumban dolgoztam, és ugratott bennünket, hogy mentünk a Feri bácsi műtermű rendbe tenni képeket, leltározni, stb. Sokat dolgoztunk a munkáival, és időnként elénk tett egy képet, hogy na, Tamáskám, Sanyikám, mit, Karcsikám, ezt hogyan néznéd, ezt a kép? Nincs szignó rajta, nincs évszám rajta, semmi, egy kép. És akkor így néznéd, így, ez az alja, az a tete, és akkor így forgatja föl, mi meg ottan tanástalanul topogunk, hogy hát, mester, mi ezt nem tudjuk eldönteni. És akkor a Martin mesélte, hát, hogy az Abstraction Creationban, még Párizsban, hogy mennyire fontos téma volt számukra, az is erről beszélgettek, hogy a műalkotásnak valójában egy nagyon erős centrális erővel kell rendelkeznie, vagyis ha én a középpontjába beszúrok egy gombostűt és megforgatom a képet, annak minden pozíciójában értelmezhetőnek kell lenni. És ez is egy kicsikét jelzi ennek a felülnézeti perspektívának az érvényességét vagy a jogosságát. Nem baj, hogy fölvetettük ezt a kérdést, és aztán tehát a Martin képeket azóta, ugye én mindig olyan mulatságosnak tartom, hogy végül is valahogy beállítják őket, holott így pörgetni kéne, és
A mai, most is válogattam így a képeket, és hát majd látni fogják nem sokára. Azt is el tudom fogadni függőlegesen is, meg feje tetejére állítva is, mert vizuális szempontból olyan kiegyensúlyozott az egész dolog. De hát ez egy kitérő volt, csak természetesen minden esetre a tondó formát ő megtalálta. A tondó formán belül egy ilyen nagyon érdekes ősi heraldikai elemkombinációt alkalmaz, ugye az indiánok mitológiájában igen gyakran előforduló állatalakokat használják fel, és hát ezekből csinál képet. És hát amit a Marti mondott a képeknek a stabilitásáról, vagy a centralizált jellegéről, ez a munka, 938-as ember-bika-madár nagyon jól kifejező, közvetíti. De zárójelben megint mondanunk kell, hogy létrejön a New Yorki Modern Művészeti Múzeum. A Jackson Pollock ekkor már sok időt tölt New Yorkban, egy külvárosban van a műtermi nagy garázsa, ahol dolgozik. A Pablo Picasso életműnek a legfontosabb darabjai már az Amerikai Egyesült Államokban vannak. Ugye ebben az évben már egy éves a Guernica, ami majd oda fog kerülni, nem sok. Tehát Amerikában a Picasso-val kezdődik valójában, és a Picasso recepcióval kezdődik a modern művészet egyik nagy térfoglaló hulláma. És a Picasso képeket tanulmányozza, közvetlenül talán nem olvasható le erről a képről, de az biztos, hogy a tondó szabályainak ez a kép is megfelelő, miközben négyszögű, tehát szabályos, hagyományos európai képtípus volna. Ez minden nézetből értelmezhető. Valóban ez az ember-bika-madár, a természet és az ember viadalmas és harcos együtt létének jó dokumentációja. Vagy itt van ez a mesztelen férfi késsel. Hát a Picasso világban kicsit szögletesebben, de ez időtájt, 938-40 körül ez időtájt, ezek a minotauro machia típusú művek futnak. És ez ugye a második világháború, illetve a spanyol függetlenségi háború levezető szakasza, nagyon drámai karaktere van az akkori Picasso életműnek. És megjelenik ez a minószi kultúra, ez a mély hellénisztikus elvont világ, és hát ez a késes ember is ennek a jele. Minden esetre a rejtett formák, a geometria és az organikus, lázas és rugalmas vonalak nagyon különös összjátékát teremti meg, teleteszi a felületeket ilyen kis indián talpacskákkal, medvenyomokkal, minden csodával, és valójában a mi szempontunkból az egyik legfontosabb képét 943-ban fogja megfesteni, ez a titok őrtálói. Hozzá tartozik természetesen, hogy ebben a New York iskolában ott tevékenykednek a két háború, világháború közötti időben az Amerikai Egyesült Államokba emigrált kelet-európai, orosz és más művészek legjobbjai. Intellektuálisan rendkívül terhelhető társaság, filozófia, muzsika, költészet, könyvkiadás, irodalom, vers, ez mind az ő vadászterületük. A Bernard Newmannek van egy saját kollega, saját rádióállomása, madárhanggyűjtéssel és egyáltalán madárgyűjtéssel foglalkozik, de filozófusként a fenséges problémáját kutatja és jelennek meg publikációk. A Robert Motherwell harcol a spanyol függetlenségi háborúban, gyönyörű verses kötetei vannak, alapít egy kiadóvállalatot, miközben elégiák címmel fantasztikus, elvont, kalligrafikus kompozíciókat csinál a spanyol függetlenségi háború hangulatairól. Hát ezeket én nem tudom megmutatni, de 43-ban a Jackson Pollock a saját önálló, titkos, érzelemmotiválta, érzelemvezérelte jelrendszerét még egy kicsikét a mesélés kereteibe foglalja össze. A titok őrtállói lényegében annyit, ugye itt a Darth Vader egyik előképe, mindenképpen jól ismerjük, nagyapán, Darth Vader, és a titok maga
itt egy ilyen katafalkon lévő szarkofágban, mondom én, de mindenképpen van egy forma, egy nagyon különös, megfejthetetlen hieroglifákkal teli jelrendszer, és mellette két nem feltétlenül antropomorfnak tekinthető figura. Egyszerre geometrikus, egyszerre, ha úgy tetszik, narratív, egyszerre, ha úgy tetszik, antropomorf, de ez mindig, ha úgy tetszik, megszorítással érvényes. És hát ugye a felületeken pedig érzékelhető, hogy elindulnak formák, megszakadnak formák, közbevetések születnek. A legvadabb, drasztikus közbevetések olykor, amik megszületnek, olykor jelentés kioltások, hiszen megszüntetés van. Közben mondja be a Jackson Pollock, rengeteget írnak ezek, leveleznek egymással, nagyon-nagyon izgatott, izzó intellektuális világ, amit megvalósítanak, olyan nagy kár, hogy nem tudok előszedni szövegeket, és nem tudjuk olvasni ezeket. Hát a délutáni nagy mondás volt, amit olvastam az Ad Reinhardttól, az egyik levelének a végén, említettem a nevét, ugye a fekete szerzetes, egy ilyen aszketikus lipse volt, hogy nehogy azt higgyétek, barátaim, hogy a művészet a biznisznek a napos oldala, vagy a szellemi oldala. A művészet nem a biznisz szellemi oldala, mondja. Tehát ilyen igényű aforizmákat tudtak ők megfogalmazni maguknak. Érdekes ezzel a világgal foglalkozni. És aztán szépen önállósodnak ezek a szigorúan különös, rezervált személyes jelek, ösztönök vezérelte, egészen leolvadók az ember hagyományos kommunikációs értelemben hasznosítható közlésrendszereiről. És akkor mondja a Pollock, hogy én felfedeztem magamon, és ez a kultúra kompromittálódásának képzeteit abszolút élő mai problémának tűnik a dolog, ezt a képet vetítik fel, rájöttem arra, hogy ösztönösen, hogyha valamit szépnek kezdek látni, hogyha szépnek indul valami, én abban a pillanatban megszüntetem annak a létezését, és ebből egy taktika alakul ki, elindul egy folyamat, és abban a pillanatban, amikor ott a harmónia benyomását kelti bármi is, abban a pillanatban a harmóniát leöli, és átalakítja, és diszharmonikussá teszi, és ezekben a ceremóniákban, amelyek létrejönnek, valójában e tekintetben is az elsők egyike, jól ismert egyébként, hogy a nagyméretű képeket igen gyakran a földön festik a képzőművészek. Tehát ebben is példamutató volt a Jackson Pollock. Hát itt nagyméretű képekről van szó, viszonylag nagyméretű képekről van szó, ami a legteljesebb oldottságban dolgoz fel valamikor bizonyára jól nyakon csíphető és definiálható enteriőröket. Hát ennek mondjuk az a cím, hogy kulcs, és én már eljutottam odáig, hogy a kulcsot, ha úgy tetszik, felfedeztem, mert ott fönt van egy nagy zár, mondom én, de hát maguk mondhatnak mást is természetesen. De hát az egész egy ilyen egész különös ornamentális rendet jelent. Menjenek csak nyugodtan, nem zavarnak senkit, akár itt is mögöttem. Ja? És akkor idehoznám megint a Martint, őt láttuk már, és hát például hoztam vele, 43-as kompozíció, időben tehát nagyon ideillik ehhez a körhöz, amit eddig látunk. Hát ebből a képpel is el lehet játszadozni. Ott van benne az antropomorf alap, ott van a három figura, kicsit ilyen háromszögű kompozícióba, nagy lebernyeges figurák ezek, és dirrel-durral haladnak, és van itten állati természetű, emberi természetű elem és ősi dekorativitás, a népművészetnek egy apró kis nyoma. De hát a világ ekkoriban úgy tűnik, hogy fogékony volt erre a rendkívül módon személyes, intuitív világra, és hát jönnek létre ezek a képek. És hát itt van a Jackson Pollock, amikor fest. Ugye ezek már a csöpögtetett képei, ugye volt egy beceneve is a Jackson Pollocknak, a Jack the Dripper, a csöpögtető Jack. Mert igen, hát ez az előadásmód, ez az ég egy világon semmi másból nem állt,
mint beleállt a művész a kép közepébe, és a mi számunkra ez már egy ismerős szituáció, mert a Gustave Courbet 1855-ös Műterem című képénél szóba kellett hoznunk, hogy ebben a nagy hodályban, ahol a Courbet a vásztán fölállítja és fest egy mocsári tölgyekkel teli tájképet, hogy ottan a kisgyerek kushad a földön, rajzolgat, a másik gyerek játszik a macskával, az asszony, szépasszony figyeli mesztelenül, és akkor ott vannak mindenféle figurák. A festőt viszont az égei világon más nem érdekli, mint az a kép, amivel éppen matat vagy dolga van. Tehát, hogy a művész számára ilyen különös érdekes, beszűkült tudathelyzet a képben való bennelevés, a műben való bennelevés. Ezt tudja mindenki egyébként, hogyha valamiben nagyon benne vagyunk, olyan nehéz kiszállni, olyan nehéz megérteni mást, vagy áthangolódni új logikákra, vagy új képekre. Mindannyian átéltük ezt a dolgot. Itt egy kicsikét, hogy apoteózissá válik ez a művész csak önmaga körében tud uralkodó lenni. Csak én tudok versemnek hőse lenni, első és utolsó mindenik dalomban, mondja a lírikus epilógiában a Babits Mihály. Szóval fest a Jackson Pollock, és hát úgy nem nagyon részletezném, de a szintézis valahol itt az 1950-es években születik meg, ennek a vad, expresszív, így is mondják, hogy lírai abstrakció, vagy abstrakt expresszionizmus. Az amerikai művészetnek van egy nagy korszaka, a New Yorki iskola tevékenysége lényegében ebben az abstrakt expresszionista kifejezésmóddal teljesedik ki. Ebben a kifejezésmódban látja meg a korszak nagy művészetkritikusa, nem egy ilyen van, de mert hogy Magyarország most már magyarul is olvasható, én a Clement Greenberg nevét emlegetném, aki a Művészet és Közösség című könyvét meg is jelentették, és Eregi Tamás gondozta, fordította, tehát ez olvasható. Tehát az irodalmi és az eszmei befogadásáról a művészetkritikusok gondoskodtak ennek a körnek. De az biztos, pont ezért mondom, mert biztosnak látszik, hogy azokat a normákat, amelyeket az amerikai önazonosság megjelenítéseként maguknak néhányan az amerikai magas értelmiségben előírtak, a képzőművészet területén a Jackson Pollock elébe ment, és ő ezeket a műveket, és akkor most hozzáteszem, hogy ez a levandel, ez a vegyes mandula színű képről van szó, a New Yorki Modern Művészeti Múzeumban van, 8 méter hosszú, 3 méter magas. Tehát ezek olyan típusú architektonikus méretek, tehát fal méretek. A monumentalitás igény feltétlenül benne van. Amerika mire vágyott? Hogy felismeri a világ az ő hatalmas és legyőzhetetlen monumentalitását. Az energiák, amelyek kiáradhatatlan, kiáradó és ellenőrizhetetlen forrásokból jönnek. Utolérhetetlen eredete van a képen meglévő erőforrás. Ugye rossz a kép természetesen, de higgyenek nekem, itt 1000 képsík van, vagy több, vagy kevesebb, nem tudom. De ilyen nagyságrendekben vannak egymáson ezek a pigmentek. A legelképesztőbb tömörségben és variabilitásban, változatosságban a csillagos ég felettem. És a csillagos ég itt a világ mindenségevel a kivehetetlen, különös összhanggal és diszharmóniával teli komplexitásával áll előttem. És sétálok előtt, és ez egy szauna, ez egy vizuális szauna. Elindulok az első méteren, és sétálok előtte, és még csak az 5. méteren vagyok, és mindig más, és mindig ugyanaz, és ezernyi réteg, az hátsó előre jön, az első hátra, néha arany, néha ezüst, néha ilyen hideg, meleg, stb. Az ég egy világon minden vizuális értelemben felvethető verzió benne van a képben. Hozzáteszük megint zárójelbe a nemzedéket, valójában izgatta nagyon, hogy hogyan lehet az esztétikai jelenséget még élőbbé és értelmesebbé tenni,
De valójában igazán nem izgatta őket az, hogy mi az, milyen esztétikai következményekkel fog járni az, amit ők csinálnak. Mondván, és ezt is a Jackson Pollock olyan gyönyörűen megfogalmazta, hogy az igazán erős életművek, azok átírják a világ legváltozékonyabb törvényét, az esztétikai jelenségről alkotható véleményeket. Erős művek, erős életművek megteremtik majd maguk esztétikai rendszerét, amelyben majd értelmezhetővé válnak, vagy befogadhatóvá válnak, és az erős életművek, a számossággal rendelkező mozgalmak megteremtik azokat a vizuális konvenciókat, amelyek segítségével, vagy amelyekben benne lévők nyelvként fogják használni ezeket a közléseket és ezeket a formákat. De ez már mondjuk a modern szemantikai elméletek, a grammatika és egyéb strukturalista elméletek is belejátszottak. Na minden esetre, hát ugye Jackson Pollocktól lesz az utolsó képet vetítem, és most már viszonylag sebesen tudunk haladni, mert bizonyos alapnormákat érzékeltettem. És jönnek mesterek, akik a vadabb és szelidebb formaváltozatokban állítanak elő műveket, és írnak át valóságos emberi figurákat, érzelmekkel telített, néha ellenszenvesített, néha rokonszenvesített formában, mint ahogy hát a Willem de Kooning, egy holland származású fiúról van szó, a nőről készült ideálportrékkal találkozik a nagy érdemű itten. És hát ő is eljut ehhez a teljesen színes vad abstrakcióhoz, és hát ez a 1960-as évek világa már nagyon közel van hozzánk, és hát tudván tudjuk, hogy ebbe a világba gyönyörűen fog belekapcsolódni a festőiséggel elkötelezett és igazán művészi, érzelmes és melódikus képeket alkotni szándékozó nemzedék. Vagy itt van a Helen Frankenthaler. Ez a kép, ez kb. 15 méterszer 15 méteres kép, ez a Berlin Neue Nationalmuseumban van. Ki se nagyon állítják, mert rettentően nehéz kezelni, hihetetlen méretű. Ebben a teremben ki se tudnánk állítani, mert olyan méretű. Folyásokról, ábránt képekről, nagyon különös jelekről beszél, vagy a St. Francis 1957-es képe. De mind ennek a Pollock-féle világnak a tükröződése. Ugye ez egy korai kép, megint egy emigráns Oroszországból, Grúziából érkező mester, nagy életműve van, egy amerikai közmondásfélét, vagy szólásmondást örökít meg a képe, hogy hát a kiskakas uralkodni akar a szemétdombon, néha sikerül neki, néha nem. És hát ez fogalmazódik meg egy kicsit hangos, és akusztikusan teljesen jól közvetíthető kép. Szerintem muzsikusok gyönyörűen le tudnák írni, vagy át lehet tenni ezeket a képeket. Hát ugye a Messiaen a madár katalógusában csinál is ilyen játékokat. Aztán az André Masson, francia származású. Aztán a geometriáról egy picikét még beszélnek, és befejezésül az abstrakciónak ezt a szigorúbb geometrikus szárnyát idézném fel. Ez már inkább Európa. Hans Hofmann igaz ugyan, hogy a New York iskolában volt főember, egy saját művészeti iskolát is csinált, ahova a következő nemzedék elvont művészetének derékhada is járt, a Hans Hofmann. De ekkoriban csinálja a késői Pietmondrian ezeket a képeket. Na most az ő nyomában elindul egy nagyon-nagyon érdekes, igen vonzó szellemi mozgalom Európában. Majdnem minden európai országban megvan az alter egója, annak a style gondolkodásmódnak, ami hát a Mondrian és a Holland nevéhez fűződik. Hát Utrechtben van egy ilyen kísérleti lakóház, ami hát természetesen még nem előre gyártott, itt minden kézműves módszerekkel csináltak meg, sőt, mesésen és kedvesen kézműves módszerekkel, de az egész egy rettentően érdekes összefogott kompozíció, amihez természetesen társult alkalmazott művészet is, rengeteg ilyen geometrikus, szigorú, elvont jellegű bútorral, a cikk-cakk szék is itt van, találkozunk. És hát ide tartozik ugye ez a mozgalomhoz a magyar Moholy Nagy László is, aki megint csak a Bauhausban dolgozik, aztán Amerikában tevékenykedik, és lényegében a technika, technikai gondolatok, modern szerkezetesztétikai problémák
izgatják, és hát a térfény modulátorral pedig megteremti nekünk a lehetőséget arra, hogy a ma használatban lévő kibernetikus, fénydinamikus, ilyen-olyan kinetikus szobrászati törekvéseket egy forráshoz visszavezessük, visszakössük, hiszen ez a fértény modulátor 929-ben született meg, egy kis motorral meghajtott több tengelyes készülék, biciklilánc hajtja meg, perforált lemezek, tükrök vannak rajta, egy golyó, ami fölszaladgál, leszaladgál, de az egészet megvilágítják, és akkor ez a kicsike kis szobor, ez maga körül irdatlan mélységben és intenzitással teszi mozgalmassá a teret. Valójában abban a térben, ahol ez a megvilágított szobor működik, a vizuális jelenségeknek olyan sokasága, kicsit érdekes ornamentális rendszerben mindig ismétlődik minden, egy idő után rájön az ember arra, hogy megismétlődnek a fa. Úgyhogy erről filmet is csináltak, nagy dokumentációkat, tehát a geometrikus absztrakciónak ilyen formái is létrejönnek, és nagyon-nagyon sokféle formában, de létezik Európában ez az inspiráció, ami a produktivizmus, az ipari teljesítőképesség, a logika, a számítás, az innováció fogalmaival operál, és hát ugye építészeti tervek jönnek létre, ideáltervek, ugye a Liszicki a maga prúnyait építészeti terveknek gondolta, és azért sietek, hogy befejezésül a megint csak orosz származású, vagy orosz előéletű Naum Némia Pevsnerről beszéljünk, aki Naum Gábó néven vonult a művészettörténetbe, a testvér az Antoine Pevsner Franciaországban élt, és hát most az egész életmű a Musée d'Art Modernben van. Tehát a kubizmusból indul, eleve szerkesztő, eleve racionális megoldások a kreativitásban is. Fémszobor, nő, a Tate Gallery előtt ott van most is Londonban, nagyban ez a 917-es női fej. Tehát ilyen, de tartalmasabb, izgalmasabb szerintem ugye a hosszú távú gondolkodás megértése szempontjából ez a kísérleti eszköz. A Gábó Berlinben járt a tudományegyetemre, fizikus hallgató volt, elektrotechnikával kezdte a tanulmányait, és akkor a Hertz, aki hát ugye a frekvenciákkal kapcsolatos, a gerjesztett elektromossággal foglalkozik, tanítványa volt a berlini egyetemen, és hát ilyen demonstrátorként dolgozott, és találkozott egy kis villanymotorral, mondjuk így, nagyon leegyszerűsítem a történetet, és játszadozni kezdett, a villanymotor fölállított a függőleges állapotot, úgyhogy a tengely fölfelé, a hegykén fölfelé állt a kis tengelye, arra rászerelt egy erős drótot, a drót végére felszerelt, mert rájött arra, hogyha ezt most megmozgatja, akkor mint az ostor kezd körbejárni ez a drót. Ennél fogva ki kell neki használni, hogy a viszonylag mérhető tömeg megpörgetve rendkívüli stabilitást biztosít önmagának, ugye ezért van furat a géppisztolyban, meg a puskában, hogy megforduljon a löveg, és ez stabil legyen. Ugye a szatellitek is ezért forognak a maguk tengelye körül. Oda köt egy követ a drót végére, és most megpörgeti a motort, és akkor a súlya a kőnek egy kicsit lenyomja ezt a drótot, de nem tud kicsapni, mert olyan tehetetlené teszi a nagy sebességű forgás, viszont a drót pedig nem olyan állékony, és kisudarasodik, és megfogalmazza a virtuális tömeg fogalmát, ami a szobrászatnak egyik nagyon súlyos, komoly, ma is használatban lévő kategóriájává vált. Az, hogy egy dolog ott is van, meg nincs is ott. A futuristák játszottak már ezzel a kérdéssel. De Gábó ezt megfogalmazza. És aztán ez egy kis demonstráció csak, tehát a mozgásban való látás. A Mohai Nagy László írt is aztán egy könyvet, a Vision in Motion címűt, hogyan lát a modern ember a mozgásban, milyen szintetizáló, magasrendű idegtevékenység és apercepciós készségek fejlődnek ki azáltal, hogy végpontok és kezdőpontokat az ember
a mindennapi tapasztalatában gyorsan össze tud kapcsolni. Na és aztán jönnek a szobrok, amik világítanak, és szerkezetük van, és interferenciák vannak benne, és ilyen nagyon érdekes, áthatolható szoborterek jönnek létre, amiben statikai ritmusok váltakoznak, mechanikus ritmusokkal, átlátszók, plexik vannak benne, húrok vannak, interferenciák vannak benne. És hát ugye ez Rotterdamban van, a Bejenkorf áruház előtt van a ismeretlen politikai elítélt emlékműve, egy behemót nagy emlékmű, tulajdonképpen ugyanezt a középponti forma körül kialakuló különböző rezgésekből és tömegekből és mindenféle minőségekből álló gyűrűket örökíti meg, hát itt van a záruház mellett, és a belső szerkezete. Nagyon emlékeztet a testvérének a tevékenysége is rá, tehát ő előszedi azokat a képeket, amiket a katócsugárcsőnek, tehát egyszerűen egy oszcilloszkópnak az ernyőjén láthat az ember. Tehát a legegyszerűbb színuszhullám transformációit képzeljük el, hogy egyszerűen csak egy mínusz egyes beszorzást kellene, és akkor a hullámhegyből hullámvölgy lesz, és a pontokat összekötni, és milyen érdekes látványok jönnek ebből létre, és akkor hát ennek jegyében szinte fizikusi pedantériával kezdi kidolgozni az ő munkáit. Londonban van egy szökőkút a Royal Shakespeare Company mellett, a Millbanken, vagy hol, a Temze mellett van egy szobor, aminek például a középső hasonló ehhez, de a húrokat a vezérsíkokon elhelyezkedő kis szelepek, illetőleg a szelepeken kiáramló szégnerkerék, kiáramló víz jeleníti meg. A kiáramló víz ellenirányban erőt képvisel, meghajtó erőt képvisel, mozgásba hozza a szerkezetet, és közben a maga kicsi, vékony mi voltában ilyen különös húrrendszereket rajzol a szobor. Nagyon érdekes, ahogy így megtestesül egy-két fizikai törvény, vagy szóval nagyon-nagyon izgalmas az, hogy az esztétikai tudás, vagy az esztétikai kapacitások, azok milyen érdekesen támasztódnak alá fizikai felismerések, vagy a tudással magával. Tehát záróképként ezeket a Naum Gábor-féle dolgokat. Köszönöm szépen a figyelmüket, és találkozunk két hét múlva, amikor nem tudom, miről lesz szó. De utána nézek.